Smooth moves. Now you're moving. Szevasztok, havarok. Üdvözlök benneteket, én Szivar vagyok. A következő játék, amivel játszani fogok, ez a Moving Out című játék. Hát, itt az a cél, hogy ugye különböző lakásokból úgymond kiköltöztessük idézésen az embereket, de nem az embereket, hanem ugye maga a bútorokat kell ugye felrakni az autó le, de hát ezt nem így mond a hagyományos módon, mert azért ez kicsit viccesebb formában van, tehát törünk, zúzunk közben, ablakokon ki lehet ugrani, feldobálni, tehát nem éppen az óvatossággal a fő szempont itt a költöztetésben. Kezdjünk itt egy új játékot közben, itt látjátok egy ilyen kemény 200%-os, csak hogy mégis tudjam nagyjából miről van szó, ezt felüljük, így van. És maradjunk a pirítós kenyérnél. Ez nem jó lesz. Nem, mégsem. Hó, mit csinál a szöveg? Az. Itt meg is állunk. ez tökéletes lesz. Jó. Tehát akkor kezdjük. Ugye látjátok, négyen is lehet játszani, tehát többen. Sőt, szerintem ez úgy az igazi. Hát megmondom őszintén, de terve van belőle élő stream egy barátommal, hát majd meglátjuk, hogy ebből mi fog megvalósulni. Egyelőre úgy gondoltam, hogy az elején egy kicsi, egy ilyen kis órahosszás kis videót, legalább egy annyi játékot, lehet, hogy még annyit sem, majd meglátjuk, mert az ennyire nem akarom lelőni a poént, csak hogy úgy mégis lássuk, hogy miről is van szó. Tehát azért mondom, hogy két házat költöztettem ki eddig, tehát egyáltalán nem vagyok benne gyakorlat. Na és akkor kezdjük is el. Ez amúgy egy ilyen gyakorlás mód, ugye megmutatja itt az elején, hogy mely gombokkal mit csinálunk. Én Xbox kontrollerrel játszom. PC-n ugye? Azért is írja ki, hogy elbírja meg ilyenek. Tehát ezzel tudjuk megfogni egy a cuccot. Oda visszük, elengedjük. Kész, ugye? Az ugrás. Egyébként lesznek ilyen kis bónusz feladatok is a lakás költöztetés során. Úgy, mint ugye, hogy attól függ, ennyi idő alatt viszed végig. Ugye van arany, ezüst és bronzszint, illetve vannak ilyen kis úgymond melléküldetések. Talán így tudnám ezt így nevezni. Hogy mondjuk tört ki az ablakot, letörd össze a vázát, például. Meg ilyenek, tehát azokat is lehet még külön teljesíteni. Ugye itt mutatja, ugye, hogy ketten. Ugye egyszerűbb. A nagy itemeket azért ketten tudjátok dobni csak, egyedül nem. Hát ez most nekem ugye ez nem megvalósítható, csak magamban vagyok. Ezt itt ugye el kell kapni, hogy ne térjön össze, és ezt nem szabad ugye dobni, mert akkor ugye összetek. Ugye itt egy szellem, ezt ugye megpofozzuk. Itt vannak a vázak, ugye ezeket össze is lehet törni akár, de mondom, tehát van költés, ahol ugye nem lehet az a cél, hogy nem megtörjük össze a vázát, úgy, ami nem a legegyszerűbb ám egyébként, mert amikor nagy bútorokat kell mozgatni, elég nehéz közlekedni vele. Szóval you're almost there. Igen, sok ez mutatja. Háromszöggel. Kettő. Tehát így lesznek a küldetések is, de majd nem is sokára meg is látjátok. You did it. You're much better than the Pomeranian we tried training last time. Látjuk éppen, hogy hol van a lakás, ahol kell mennünk. Ugye elmegyünk. Meg van szabva, hogy 11 néhány bútort kell kihozni. Természetesen meg vannak szabva, hogy melyik azok a bútorok, tehát nem úgy van, hogy csak találomra kihozunk azt, amit akarunk. Íme, hogy itt is van nekünk ez a kis térképünk. Még az a tárautat, férje már el tőlem, hát majd mindjárt a pofádra. Ugye itt te, ezeket tereszt a kis autódat, elég érdekes módon. És ugye, meg fogjuk mindjárt kapni az első úgymond feladatunkat. Így van, hát persze, hogy nem arra van én. Visszamegyünk. Ide jövünk, megjövünk az át, és itt is van, ugye 14 tárgyat kell kihozni, és itt látjátok, hogy 5 perc. Azért, hogy váltok a másik oldal körül, a 2.25 alatt végzünk, akkor egy arany, 3.10 ezüst, 5 perc alatt végzünk, akkor pedig ugye bronz minősítést kapunk. Gondolatom szerint ennek függvényében változik a reward is,
És ugye most ezt itt nem írta ki, de én emlékszem arra, hogy lesznek ilyenek is, ugye, hogyha kitörjük az ablakot, az plusz pont, ha nem törjük össze a vázát, az plusz pont. Jó, tehát akkor itt vagyunk. És amit látjátok, itt jelzi, hogy melyik azok a tárgyak, amiket nekünk ugye ki kell hozni. Ugye a kis tárgyakkal nincsen probléma, azt a messziről is föl lehet dobálni, de a nagyokat már az ajtón nehéz kihozni, tehát az sem egy egyszerű feladat. Szerintem ez a ketten sem szóval sokkal könnyebb, mert ugye ott meg együtt kell majd nagyon működni, tehát például, hogyha csak el akarjuk dobni ugye a fotelt, vagy illetve fel akarjuk dobni úgymond az autóra a fotelt, azért szerintem ott is egyszerre kell, mondhatom szerint, de majd bízok benne, hogy ezt meg tudjuk. Hát akkor kezdjük is el. Ugye 225 a kitűzött cél, hát azt nem igen fogjuk teljesíteni. Úgy gondolom, hogy először én megpróbálom a könnyebbeket. Fölvinni az autóra, és ami nagyon fontos, oké, hogy így felhozzuk az autóra, meg még itt mondjuk nem is olyan sok minden van, de hát ezt nagyon jól kiloptuk. Nem mindegy, hogy hova pakoljuk az autón, mert én beleestem abba a hibába, ugye, hogy csak felszóltam úgymond, és a végére hagytam ugye a nagy fotelt, amit viszont nem tudtam feltenni már az autóra, mert annyira össze-vissza pakoltam rá, hogy egyszerűen nem volt hely. Szóval arra is oda kell figyelni, hát az elején mondjuk annyira nem, de a későbbiekben már azért gondolom, amikor több cuccokat is kell, ki kell pakolni, vagy több nagyobb cuccat is ki kell már rámolnunk a lakásból, akkor már bizony ez számít. Igen, amint látjátok, nem épp az óvatosság tényleg a fő szempont itt a költöztetésnél, tehát itt szétszórunk mindent, ami nem kell. Na püf, ez kicsit beragadt. Mondjuk ezt már lehet, hogy tudtam volna éppen dobni is. Meg mondjuk kenyérpirultét is, bár az előbb se sikerült kilognom az ablakon. Én ezt most megpróbálnám még egyszer, de... Ó, hát nagyon jó vagyok. Hát a hűtővel nem dobálózunk. Az, hogy még nem dobálózunk, ki se férünk. Hát ugye a 225 az lehet, hogy nem lesz meg, mert ez még csak a... Na! 9. Jó, pont jó fordultam, én szorultam bentre. Jó. És az csak már ráadásul át kell. És még az ágyat is ki kell hozni. Na, az komoly lesz. Nem tudom ez, hogy lehet olyan gyorsan. Mondjuk gyakorlat... Menj! Na! Ilyenekkel lehet ugye elszórni az időt. Ez így nem lesz jó. A 225 az teljesíthetetlen. Megnézzük, hogy a többit az hogy. Jó, még az ágyat egy előre hagyom. Van egy doboz. Ezt is kilobjuk. Jók vagyunk. Egy feltesszük, így gyújtjuk fel a kocsit. Az irányítást még megmondom őszintén picit szokni kell, sőt, nem is picit, nagyon. Na és ugye még most még egy kell, hát persze, hogy az ágy. Na még az ezüstre van esélyünk. Már hogyha felférünk az autóra egyből. Mere vigyáááá! Hoho, de jó vagyok! És kész! Nagyon jók voltunk, ezüst! Haha, ez! Nagyon jó vagyok! Tehát így Discordon esetleg, hogyha valakinek költöztetőre van szüksége, akkor nyugodtan hívjatok, már látjátok, hogy ez már nagyon megy. Hát igen, itt ne törj össze valamit, pont el is nyomtam, francban nem figyeltem gyorsan, ugye itt pont ki volt írva. Ami a ne törj össze, az nagyon nem valósult meg, szóval még hogyha ilyenre is oda kell figyelni, de nem is értem akkor, hogy lehet mondjuk megcsinálnia, de gondolatom szerint egyik szavamból a másik válok, vissza lehet jönni bármikor, így van. Tehát itt ugye nem teljesítettem semmilyen követést, ugye vissza lehet jönni még egyszer esetleg javítani. Na, jöjjünk Pepperonihoz, itt már 4 perc 5, hát itt azért gondolom nagyobb cuccok lesznek, mert ugyanúgy 14, amit ki kell. Megnézzük. És akkor a végén most megpróbálom nem olyan gyorsan elnyomni. Ki vannak írva ezek a kis bónusz feladatok, vagy bónusz feladatok. Az igen, a világ másik végén van az autó, fantasztikus. És akkor kezdjük. Ilyet vagy még nem, megnézzük, hogy mit kell azért. Ha van egy ágyunk, az a sarokülők, az ott fantasztikus lesz kivinni majd. De úgy látom a hátsó ajtó. Az, mint hogyha nagyobb lenne, mint elől.
De kicsiket szerintem itt elő ki lehet hozogatni. Hát ilyen zágyat kéne, és akkor az ablakon is ki tudnám dobálni a cuccokat. Na mindegy, kezdjük, meglátjuk. Meglátjuk, maximum kezdjük még egyszer. Jó napot, jöttem. Hozzad, miért mi vesztek? Tirinicsitek, mi csak Raffaello, hogy mi ez? Na jó, ez így nem lesz jó, hogy ne az asztalt, a rágyó, az az. Haladjunk, haladjunk. Ezt ugye feldobjuk. És pedig valahogy majd rendet kell, mert vagy nem is tudom, lehet, hogy érdemesebb volna azt a nagy kanapét először kihozni. És akkor azt valahogy ide betenni hátra. Hogy jobban férjünk, mert ugye a kis apróságokat felrakosgatom, nem fogok férni ugye. Meg is próbálom. Az asztal is kell? Mondom az asztal. Na jó. Ne törd össze a vázát, már megint nem fog sikerülni, ha volt olyan. Hát ez legyen már hülye. Na. Jó. És akkor most megpróbáljuk kihozni ezt a kanapét. Felakadtunk a fába. Hát ez egyre jó. Akkor most már le tudok elmenni. Ja, hogy én belőlem potyognak kifelé ezek a gofrik. Én meg azt hittem, hogy itt mindenki gofrit eszik. Ha most nézem. Néha még oda is ég. Jó. Picit bejebb toljuk. Picit nem toljuk bejebb. Oké. Innen kell még kettő. Ez a kicsi is. Oké. Ezt mondjuk szerintem. Jó irányzó dobással majdnem fel is dobtuk. Oké, itt a tévét még kivisszük. Jó. Még a fele sincs meg, viszont időben van fele lejárt. A bőrön is jött? Az nagyon jó akkor. Azt innen meglendítjük. Nagyon jó. Hát ugye az ágy is kell. Kivigyem azt, lehet, hogy megint jobb volna a nagyobbat. Megtámad a felló. Most segíteni akar vajon, vagy mit szeretném vele? Enni akar a gofriból, biztos, hogy potyog ki belőle. Mit hagyott? Oké. Jó, ne akadjunk már föl, mindenbe köszönöm. Kell vele a mikró is. Állal kiúszhatták volna mielőtt a költöztetést. Oké. Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. Haladjunk, kérem, haladjunk. Hopp, az ágy. Akkor kivisszük a fotelt. Nem ágyat mondtam, illetve nem csak majdnem mondtam is. Paf. Most valahogy ezt így fel kéne. Hát így nem bírom. Muszáj háttal. Nagyon jó, kiugrunk. Beugrunk. Egy kis doboz, ezzel nem lesz probléma. Mennyi zsámazajt tudták, nem megint akar kapni. Nem szimpatizál velem valamiért. Még van három. Jó, persze, hogyha azt fognám meg. Addire, engedd már! Hát ez nem lesz meg, de ez is azért még az arra van esélyem. Fantasztikusan megnyomtam az ugrást a dobás helyet, oké. Okay. Jó, pizzát sütnek kint a kerti grillen, az fantasztikus. És a grill party lehetett. Hát a hűtőszek, ezen már sajnos nem érünk ki annyi alatt. Hát azért nem sokon múlta, hogy arany legyen. Pár másodpercen. Hát szó szerint pár másodpercen. Azt visszaesett. Na. Na. Oké, oké. Nem is volt rossz. Kicsit ott nem tökölök az elején, akkor pont belefér meg az volna. És akkor nézzük. Valami bónuszok gyerítéhőt kaptunk. Nem töltöm össze a vázat, hihetetlen. Várj, a teknős bűzgálni kellett volna. Na hát. Na most mást is tudjuk.
Ja, és akkor lehet, hogy kettő törpébeket van dobni a kapuba. Úgy látom, hogy gól erről. Na, most más is tudjuk. Jó, hát egyébként gondolom most, hogy az ember meglátja, hogy mik a követések, bármikor vissza lehet menni, ezt szépen meg is lehet csinálni. Úgyhogy ezzel gondolatom szerint óriási problémák nem lehetnek. Hello! Aha, miha, itt már emellett is lesz, na ezt még megnézzük mindenképpen. Próbáljuk meg. 12 item és 4 perc. Igen, itt már azért... Na. Nem nincs emelet. Azt hittem, hogy van emelet. De nincsen. Hopp, ott a sütőből bent hagytak valamit. Viszont ahogy nézem, az ágy van ilyen nagyobb cucc. Ja, itt is van az a sarokkanapé. Az asztal. Hát akkor lehet, hogy mit is, mindenképpen itt is azzal kellene kezdeni. Menjünk. Viszont az ajtó legalább jó nagy, szóval akkor ezt egyszerű lesz. De nem arra, erre. Jó, el kell húznom a zongorát az útból, ha bírom. Lehet, nem erre kellett volna. Mindegy, most van. Hoppá! Legyen csak ide. Bízunk benne, hogy kifér. Na, engede! Azaz! Jó vagyok? Na, mi van? Jó, addig bohóckodok fel, amíg össze-vissza, meg egy csomó időt elvesztek csak. Én beugrok az ablakon ezért. Kis tudok vele ugrani, nagyon jó. Hát a felét szétszórtuk, de én apróságokkal nem foglalkozunk most. Oké, közelítjük. Ha nem csak közelítjük. Na, de ezt is érdekes, ezt emelnek el körbe. Kezedre vigyázz. Na. Jó, ez is megvan. Induljunk visszafelé. Innen mi is kell? Igen, de kell az asztal is. Jó, majdnem sikerült. Aha, egészségedre. Ez nem sikeres most. Valami jól, oké. Azt mondja, hogy innen kell a konzol. Hát a kontroller, mert a játékok az marad, azt megveszünk másikat. Vagy inkább is vesz a tulaj, oké, de bentjük a sarokba. Gyorsan visszamegyünk a tévéért. Ez az. Na, ez beboldunk, rendesen. Oké, és... Ezt nem bírom, hogy a dolgok, de jó lenne pedig ide behozni valahogy, mert így nagyon nem férünk. Na mindegy, majd meglátjuk a végén, mert még ugye 5 tárgy van, azt sem tudom, micsodák. Jó, van egy mikro, az mondjuk nem részes. Oké. Ez hülye ötlet volt. Na mindjárt most már. Úgy gondoltam, hogy egyszerűbb lesz, de csak nehezebb lett. Hopp, na jó, az ajtó már legalább nem lesz útba. Ütőszekrény. Jó, faltól falig. Mint a flipper gulyó. Mint kapugunk. Jó, ez is megvan. Azt mondja, hogy innen még van egy doboz. Vagy ház.
azok az ajtók, ezek is leszakadtak volna. Ezt kagoljuk a sarokba. Nagyon jó. Akkor azt mondja, hogy a fürdőszobában van egy fürdőszoba, vagy te a fürdőszoba mellett. Jó, hát a 4 perc az, az megint nem lesz teljesíthető. Jó, ezt feldobjuk a franzba, és akkor még egy valami van kint hátul. A kutya volna, egy doboz. Hát az így se sokon múlott, azért majd gyakorlattal lesz, akkor már jobban fog menni. És 12. Tökéletes. Nagyon jó volt. Oké, és mi volt a bónusz objektív, úgymond? Ne törjem ki az ablakot, hát igen. Ezt most nem sikerült megkötődni, is kitörtem. Nos szóval, úgy látjátok, így nagyjából erről szólna ez a kis game. Egy győrt kapom. Ami én szerintem Isten igazából többen játszok, akkor lesz ez úgy az igazi. Hát szerintem azért együtt gondolom, azért az időlimitik is úgy adta, hogy voltak. Hát úgy látom, nem csak én megyek itt össze-vissza. Szóval az időlimit is kevesebb lesz, vagy fogalmam sincs, vagy több tárgyat, vagy esetleg nagyobb útonokat kell majd megpakolni. Ezt még nem tudom. De bízok benne, hogy egy élő stream formájában azt el tudom nektek hozni majd. És ne felejtsétek, hogy holnap, hogy a szombaton este 7 órakor Flatpack-kel fogunk cryofallozni. Még pontosan nem tudom, még azt nem beszéltük meg, inkább illetve próbáltuk ki, hogy most így multiplayer vagy single player-re lehet esetleg egy szervel csinálni és úgy csatlakozni, mint ahogyan ő szokta például a Factorio-ba. De minden esetre ezt majd mindenképpen el fogjuk mondani, hogyha sor kerül le, sőt, hogyha előtte így kiderül, akkor Discord-re ezt is fogom írni. És amire ezzel ki akarok lyukadni, hogy bárki, aki Flatpack-nél is nézi, vagy nálam is, közületek is megvan neki a játék, akkor azt nagyon szívesen várjuk, és csatlakozhat nyugodtan hozzánk. Ott is, ott, tehát tényleg ott is az a legjobb, hogy minél többen vagyunk, sokkal gyorsabban haladunk, sokkal gyorsabban lehet mindent fejleszteni. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Ez egy ilyen kis rövidebb videó lett volna, csak úgy szerettem volna bemutatni ezt a kis játékot. Mindenképpen fogom folytatni, nagyon remélem, hogy nem egyedül. Remélem egy meglepetést vendéggel tudok ebben szolgálni majd. De ez még megbeszélés tárgyát képezi. Szóval még egyszer köszönöm, haverok, hogy itt voltatok, és ne felejtsétek, hogyha tetszett, akkor egy lájkot jelezzétek ezt nekem, illetve iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, ugye mellette nyomjátok meg is csengőt, és akkor fogtok értesítést kapni, hogy mi lesz a következő attrakció. A leírásba ki fogom rakni a Discord szervert, oda is nagyon szívesen várok benneteket, és gyertek, legyünk minél többen, egy jó kis csapat kialakuljon. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Holnap találkozunk este 7 órakor, ne felejtsétek el, Flatpack-kel leszünk, cryofallozni fogunk. Sziasztok!